március 4-én egy kapavágással, azaz 2-vel megkezdtük a munkát, hogy szállást készítsünk a Szentségi Jézusnak. És mit mondana más az öröm ünnepén ez a kis létesítmény? Méltó hajléka akarok lenni az Úr Krisztusnak, aki a földre száll. Hogyan lehetséges, hogy bennünket ilyen nagy örömért december 13-án, advent 3. vasárnapján? Nagy szerencse volt, hogy a püspök atya átnézte a terveket, papírokat, elirányított bennünket és mellénk állt. Nagyszerű dolog volt, hogy a műszakiak és a mesteremberek is egyet akartak, és csodálatos volt, hogy összeállt egy kis kuratórium, néhány ember, akik nagyon sokat tettek, hogy ez a szép ünnep, ez az örömünnep létrejöhessen. Kedves testvérek, a templom szentelés szertartása egy kissé hosszabb, mint csupán a megáldás. Fölszenteljük ezt a templomot és fölszenteljük az oltárt, hogy mindig Isten áldását kapjuk innen. A víz megáldása után meghintek a templom falakat, és ez jelzi azt, hogy a falakat is először tisztára akarjuk mosni, mielőtt felszentelnénk. És a templomot 4 helyen krizmával megjelölöm, ezt jelenti, hogy fel lesz szentelve, mielőtt ezt a házat ünnepélyesen felszenteljük, könyörögve kérjük Urunkat, Istenünket. Istenünk, áldásoddal szenteld meg ezt a vizet, hogy reánk és ennek a templomnak falaira hintve emlékeztessen arra az üdvösséges fürdőre, amellyel Krisztusban megtisztulva a Szentlélek templomává lettünk, minket pedig és minden testvérünket, akik ebben a templomban az isteni titkokat ünnepeljük, vezesse a mennyei Jeruzsálembe Krisztus, ami Urunk által. Főtisztelendő püspök úr, őszinte tisztelettel és szeretettel köszöntöm egyházközségünk nagy örömünnepén a pécsuralti hívek nevében, és megköszönöm, hogy eljött új templomunkat felszentelni. Nagy öröm számunkra, hogy a várakozás, a remény és az áldozatvállalás után a Szentlélek évében elkezdett munkálatok a mennyei Atya évében a szentelésre kerültek. A legszebb és legértékesebb ajándékot kaptuk karácsonyra a Jóistentől. A hívek méltó helyen találkozhatnak Jézussal a szentségek felvételekor. Falunk szíve lesz az új Isten háza, ahol mindenki megtalálhatja Jézust és lelkének nyugalmát. A püspök úr nagy lelkű támogatása megerősített bennünket már az alapkő letételekor, hogy meg lesz ezen templom szentelés. Köszönettel tartozunk Bóka István, Esperes plébános úrnak, aki fáradtságot nem kímélve szorgalmazta ezt a nemes elképzelést. Községünk számos lakosa, akár helybéli, vagy volt pécsudvardi, támogatott adományokkal, kétkezi munkával a kivitelezést, hogy a terv megvalósuljon. Befejezésül még egyszer köszönöm mindazoknak, akik fáradozásukkal közreműködtek abban, hogy ez a mai nap valósággá váljék. Szeretettel köszöntök én is mindenkit, aki jött, hogy részt vegyen ezen a templom szentelésen, és legyen szabad azokat is köszöntenem, akik a horvát kisebbség részéről itt vannak. Nagykövet urat akarom külön megemlíteni, hiszen minden nagykövetnek, aki az anyaországból jön el a kisebbségekhez, annak öröm az, amikor azt látja, és azt tudja jelenteni, hogy hallotta, hogy templom épül, hallotta, hogy horvátul énekelnek,
hallotta, hogy békességben élünk. Itt vagyunk kérni, hálát adni, hogy elkészült ez a templom, és most már nem az iskola kápolnában kell összejönni. Megépült a templom, és most, amikor hálát adunk ahhoz, hogy megépült, örültem annak, amikor hallottam, hogy volt összefogás, az egyik vállalkozó segítette akkor mindazt, ami itt történt, és úgy szervezte a Tomola Ferenc egyházközségi képviselő mindazt, ami az utóbbi időben itt történt, hogy minden faluba valóban kívánnánk azt, hogy ilyen ember legyen, de ugyanúgy meg akarom köszönni a köműveseknek is, akik itt, legalább a templom körül az itt élők és az itt lévők 140 óra társadalmi munkában voltak, ugyancsak a festőknek, hogy az anyagot adtuk, de a munkadíjban önzetlenül álltak oda, és ugyancsak az ácsoknak a munkáját is. Azt, hogy most itt vagyunk és konszekrálhatjuk ezt a templomot, e templom, ahogyan hallottuk, Pécsudvarnak most a szíve. És ha a szíve ez a templom, akkor a szívből nem szabad gyűlöletnek fakadni, hanem csak szeretetnek, összefogásnak, szolidaritásnak, békességnek, dialógusnak, egymásra figyelésnek, és nem egymás ellenében igazságkeresésnek, mert az igazságnak ott kell lenni mindenütt, de szeretet nélkül az igazság kegyetlenség. És ezért kell, hogy mindenütt és minden faluban annak örülnék, ha ott lenne a templom, mint szív, ahonnan a szeretet forrásozik, és ahonnan a szeretet akkor az emberek felé is bárki, mert az első dolog számunkra mindig az, Jézus Krisztushoz tartozunk, és ezért Jézus Krisztusra nézünk és tekintünk. És örülök annak, hogy itt vagytok, mert 50 év múlva, 60 év múlva el fogjátok mondani, hogy én akkor itt voltam. És az az élmény, amit most kaptok, az 50-60 év múlva is élő élmény marad, és az Isten szeretetébe való elmélyülésnek és belekapaszkodásnak lesz az élménye, és azért, aki elhozta a gyerekét most ide, és itt van, még ha tartani is kell, és egy kissé nehezebb is, vagy a másik állni kell, és egy kissé beszélgetni, vagy játszani kell, de az élmény, amit Isten ad ezeknek a gyermekeknek, az egy életre szóló ajándék. Íme az Isten báránya, íme, aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akiket meghívasztalák az Jézus, az Isten báránya. hanem csak egy szóval mond, és megüldöz az életben. Nisam jedan glavni potra moj, samo jednom rečom reci, ozdravi se duša moja. Add, Urunk, hogy egyházad örömmel készüljön születésed közelgő ünnepére. Add, Urunk, hogy híveid türelmesek legyenek, és jóságunkkal örömet szerezzenek,
embertársainknak. Ardulunk, hogy egyházközségünk tagjai buzgón gyakorolják a karácsonyi jótékonyságot. Ardulunk, hogy betegeink is örvendezve találkozhassanak veled a karácsonyi szentáldozásban. Ébreszt fel, Urunk, lelkünkben a vágyat, hogy sóvárogva várjuk az eljövendő dicsőségedet. Imádkozzunk kedves vendégeinkért, egyházközségünk minden családjáért. Uralkodjék bennük a szeretet, lakozzék hajlékukban békesség, boldogság, tisztelet, tudás és fegyelem. Áraszt kegyelmedet pápánkra, főpásztorunkra és papjainkra. Segítsd a népek vezetőit a világ békéjének eredményes munkálásában. Vigasztald a betegeket, szenvedőket és a bajba jutottakat. Advent imádságunk is bűnbánatunk hozza meg mindnyájunk számára karácsony örömét is békét. Farmotozd, Urunk, áldásodat világszerte elterjedt, és itt egybegyűlt egyházadra. Add áldásodat plébániánkra, hogy gyarapodjék a gyermekszerető, boldog jövőért dolgozó családok száma. Urunk Szűzanyát, Sarlós boldogasszony, ami édes reménységünk, az ő közben járására nyerjen védelmet az erőtlen és elhagyott, az igazságra találjon a tévejgő, és hozzád térjen a bűnös. Urunk Szűzanyád, a mennyország ajtaja, az ő közbenjárására engedd el elhunyt testvéreink hátra levő büntetését, és vezess be őket az örök életre. Imádkozzunk mindazokért, akik áldozatot hoztak templomunkért, adományaikkal és munkájukkal. Imádkozzunk elhunyt szeretteinkért, legyen osztályrészük az örök boldogság és dicsőséges feltámadás. Hallgass meg, Urunk! Kérünk téged, hallgass meg minket! A legutóbbi vasárnap, vagyis Advent második vasárnapja örökké emlékezetes marad számomra. Amikor rádöbbentem, hogy ez volt az utolsó szentmise az iskola kápolnában, egyszerre voltam nagyon szomorú és nagyon boldog. Búcsúzni mindig fájdalmas. 1895-ben épült a régi iskola. A mostani nagymamák nagymamái is jártak oda iskolába és szentmisére. A hosszú évtizedek alatt sokan ott keresztelkedtek, ott esküdtek, halottaikért is ott imádkoztak. Én sokszor olvashattam fel a szentmise olvasmányait, és előimádkozhattam a hívek könyörgését. Most ez már mind a múlté. Olyan érzés van szívemben, mintha egy jóságos dédimamától vettük volna búcsút. Ez a mi dédimamánk 103 évet élt, feladatát betöltötte. A legutóbbi vasárnap kicsit meg is könnyeztük öregiskola kápolnánkat. Örültünk is persze, akik ott voltunk, de erről szóljon a Kriszti. Én is ott ültem a múlt vasárnap mindenhol a szentmisén. Lelkemben arra törekedtem, hogy ne vegyen erőt rajtam a búcsú fájdalma. Inkább előre néztem, és erre a gyönyörű kis templomra gondoltam. Az én korosztályom már ide fog többet járni szentmisére. Ez a kis templom lesz helye a keresztelésnek, esketésnek, de a szív csendes imájának is. Ha az előző kis kápolnát dédimamának nevezte Linda, akkor ezt az újat, a gyönyörű, a latin fíliát lefordítva hadd nevezzem szép lánynak. Úgy gondolom, mindannyian érezzük azt a vágyat, hogy tovább szépítsük és csinosítsuk. Biztos, hogy a leányegyház engedi is magát díszíteni, szépnek megőrizni. Az idő múlik. Lehet, hogy a fiatalok öregekké válnak, de én magam személy szerint is arra fogok törekedni, hogy leányegyházunk nagyon sokáig csinos, évtizedek múlva is vonzó fiatal legyen. Ennél a mondatnál nem szabad megállnunk, ez így nem lenne teljes igazság. Ez a templom számunkra nem csak fiatal kisanyként áll előttünk, hanem anyaként is. Várja a gyerekeket, eligazítani, irányítani, nevelni akar. Eligazítást az élet sokrétű kérdéseiben tőle várunk. Panaszkodni, örülni, sírni, ünnepelni, hozzájövünk. Szép anyukánk, ha mi idővel öregszünk is, téged soha el nem hagyunk. Ezt a fogadást tesszük a püspökatyánk előtt. Adja Isten, hogy mintha eddig megtartassuk ígéretünket. Főtiszteletlen püspök úr! Kimondhatatlanul boldogok vagyunk ezen a napon, ünnepélyes főpapi szentmisén vehettünk részt az új templomunkban. Hát megértük ezt a napot is. Szép kis templom épült a pécsukázi hívek számára. Az a Isten, hogy a templomért alapítvány nevében mondjak köszönetet.
Talán még most sem tudjuk igazán felfogni azt a sok segítséget és támogatást, amelyben Püspök Atya részesített bennünket, a mi falunkat. Tudjuk, ezt nagylelkű támogatást tette lehetővé, amit régóta csak vágyainkban remélhettünk. A pécsi udvardiaknak van temploma. Most szívesen mondanám és ígérném, hogy így vagy úgy, majd leroljuk hálánkat, megköszönjük az egyházmegye nagylelkű segítségét. Előre látom, hogy mi ezt meghálálni vagy visszafizetni soha nem leszünk képesek. Még egyszer, köszönjük Püspök Atyánk irántunk tanúsított jóindulatát. Köszönjük a kuratórium munkáját. Nem voltak sokan, de lelkesek voltak. Mindnyájan reméljük, hogy ezt a kis testület nem érzi azt, hogy feladatát betöltötte, és hogy tovább nincs rájuk szükség. Innét mondom, Tomola Feri, Nárai Nándi és Bozsánovics Mityi, maradjatok együtt, és amikor kell, segítsetek, ahogy eddig tettétek. Köszönetet mondok az önkormányzat támogatásáért. Köszönet a szép oltárért, köszönet a tervezőknek és kivitelezőknek, Krupics Mihály és Szigetvári János úrnak, és a sok nagylelkű segítőnek. Bevallom, volt időszak, amikor féltünk, hogy amit elkezdtünk, nem tudjuk befejezni. Egy kis imacsoport hetenként összejött, és vállalt imaórát a templomépítés ügyének sikeréért. Ez a kis imacsoport a legközelebbi imaórát hálaadásként szenteli. Reményi Sándor versének pár sorával fejezném be mondani valómat. Kicsi, fehér templomotokban most minden erők tömörülnek. Kicsi, fehér templompadokban a holtak is mellétek ülnek. A nagyapáink, a nagyanyáink szemükben biztatás vagy vágy. Ne hagyjátok a templomot s az iskolát. Tiszteletű Püspök úr, még egyszer engedje meg, hogy a falu nevében megköszönjem egy ajándékkal a támogatását, és hogy eljött és fölszentelte el a mi templomunkat. Legyen szabad mindenkinek megköszönnöm, akik itt együtt imádkoztak velünk. plebániához tartozó 4 templom, mindegyik szép harangokkal dicséri az Urat, és itt a 4. templom, ez is megkapja a maga szép harangszavát. Örülnek azok az emberek, akik sokat tettek a harangokért, mindenek előtt Orovica Miklós úr, aki egy személyben vásárolta meg a lengyel harangot. Krupics Mihály úr és Sibalin Miklós úr. Talán az idősebbek még emlékeznek arra, megint csak visszatérek a gyerekkoromba,
amikor ott voltunk már, mint nagyobbak, és ünnepi mise volt a nagy mise vasárnap délelőtt, akkor a nagy misén mindig meghúzták a harangot evangéliumkor, és meghúzták a harangot úrfelmutatáskor. Megszólalt a kis harang, a legkisebb, amikor azt mondták, hogy valaki meghalt. Elmentek a sekrestéshez, elmentek a plébánoshoz, szóltak, és azt mondták akkor, hogy kicsendítik. És amikor kicsendítették a lélek haranggal, hogy most az a lélek innen elmegy, az Úristen elé lép, és figyelmeztesse a közösséget, hogy most azért, aki közülünk most az Úristenhez lép, azért mondjunk el egy imát, egy mi atyánkot üdvözlégyet, meg adj Uram örök nyugodalmat neki. Könyörögjünk, Istenünk, te törvényadó szent szolgádnak, Mózesnek megparancsoltad, hogy ezüst harsonákat készítessen, hogy míg a papok az áldozatbemutatás idejét jelezve azokat zengetik, a nép a kellemes hangok figyelmeztető szavától imádásodra felkészüljön, és az áldozatbemutatásra egybegyűjjön. Add kérünk, hogy ez a Szent Egyházunk számára készült harangok, alázatos szolgálatuk által megszentelődjenek. Gondolásuk és szólásuk hívja a benned hívőket a Szent Egyházba és az örök jutalomra. Amikor kedves hangjuk a nép fülét megérintik, növekedjék hitük, buzgóságuk, távozzék az ellenség minden ártó cselvetése. Amen. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas